Mehet már. Elosztom. Hangosabban már. Jó, de ez nem jó, kéne rendes szemüveg. Megyek inkább öltönybe? Nagy Ádám vagyok a Controller Te zenekarból, én leszek a dobos. Vagy. Én vagyok a dobos. Én vagyok az új dobos. Jó. Én vagyok a dobos. Az új dobos. Mondd. Már nem Még vagy. gondolják, hogy a régi, nem? Hát mondja, hogy én vagyok az új dobos. És gazdag réten lakom. Már megy. Előtt pedig tudtam. Most költöztünk Pestre a próbaterembe, ami nagyon jó. Csak nincs még pénzünk szőnyegre, ahogy kiszőnyegezzük és jó legyen a hangzás, úgyhogy minél többen gyertek a koncertre. Miért pont dobos választ? De mert az a legmenőbb. Mindenki gitározik. Énekelni. Nem tudsz. Van valami példaképed? Vagy van valaki? Példaképed? Vagy nem igaz? Falkó. Tényleg Falkó a példaképen, bár ő nem dobos. És a dobos példaképed van? Vagy ez egyáltalán nem? De nincs. És mi lenne, hogy fölvennénk egy mikrofont? Mi lenne, oda adnád a pipát? De Micsoda? nem kell egy helyben lenni. Hát mi ez? Nem izé. Na. Jó. Ja, mondta, hogy véleményt tanulsz. Igen. Tanulásban nem hátrát dobolást, de gondolom sokat gyakorolsz, meg ilyen sok van. Nem bírom mindenről. Hát ezen hogy ne röhögjünk? Igazából most is tanulnom kéne, azért csináljuk ezt a videót. Életem első koncertje lesz, úgyhogy nagyon izgulok. Fogalmam sem... Nem, ez dobolni. Fogalmam sincs, hogy kell ezeket a koncerteket így lebonyolítani. Gyertek el megnézni, nagyon vicces lesz. Tovább! Zenészként könnyebben megy a csajozás szerinted? Könnyebben fog menni majd a csajozás? Hát, biztos könnyebben fog menni. Ennél csak könnyebben mehet. Ez biztos nem vágjuk ki. Látom, függő vagy. Jó, te pipázol, akkor a tiszta füst lesz mindig a kép. Majd oldalra fújom, nem vagy. Te, mi volt a kérdés? Add már ide! Várjál már, még most kaptam meg. Állat, nem tudom mit csináljunk, az olyan nélkül. Megittunk egy felt, és úgy látják, hogy a csináljunk úgy, mint a... Meg meginnánk majd 10-et. Igazából mindegyik stílust szeretem, de eddig csak rockzenekarokban voltam. A zenekar eddigi albumairól mi a véleményed? Eddig egy albumban volt, jól felkészültél. Mi? Hát honlapon 2 van. Van bal oldalt, jobb oldalt. Tetszett, különben nem jelentkeztem volna a zenekarban. Mert eddig is hallgattam őket, ezt megláttam, hogy dobos keresnek, és így jelentkeztem. Miért beléptél volna a bandába? Mennyire ismerted őket? Személyesen sem ennyire. De És hallgattam őket. És azért hogy tetszett a zenék? Előbb kérdeztem. Ja tényleg? Jó van már. Hogy tudod őket átélni? Át tudom érezni őket, de te tudod én leginkább, te sírtál az egyiken. Jó, hát ez... Az eddigi dalokban változtatna esetleg a dobon? Vannak olyan... Persze, hogy változtatnék, már változtattam is. Mármint, hogy Örüljél. változtattam, persze, nem lehet egy az egyben. Mit gondolsz a zenekar jövőjéről? Nagy jövő áll előttünk, meg is remélem. Ezt mivel intakolja? Rendben, akkor most tényleg... Nem hallottad azt? Nem,